Na most önök honnan jöttek? Diákok? Igen. Akkor még kell önöknek bemutatkozzak? Nem hát, nekünk, a kamerának. Ja, hát ismer az iskola. Ismer az iskola, kérem szépen. Volt egy álmom 90 előtt, amikor épült ez az épület, hogy itt egy elitiskolát kéne csinálni. Kisné Hegedűs Éva vagyok, a gimnázium igazgatója. Az első kérdésem az lenne, hogy mit gondol ön a BKT-ről, és hogy tekint erre az előadássorozatra? Nekem ez az egyik kedvenc programom az év során. Nem az én gyerekemnek tekintem, de nagyon nagy örömömre szolgál, hogy minden évben megszervezzük. Én úgy gondolom, hogy ez a legnagyobb, legösszetettebb rendezvényünk, nagyon sok munka előzi meg, nagyon sok embernek kell együttműködnie ahhoz, hogy ez így sikerüljön. Ebben az évben is hónapok óta gyűjtögettük, illetve kerestük az előadókat, felkértük őket, a szülők is rengeteget segítettek ebben, és nagyon büszke vagyok rá, hogy az idén különösen sok öreg diákunk, illetve jelenlegi diákunk is tart majd előadást. Cselényi Tünde vagyok, a Batthyány Kázmér Gimnázium tanára. Tehát a BKT-t idén 21. alkalommal rendezzük meg, ami egy nagyon fontos hagyománya az iskolának. Idén is nagyon sok érdekes előadó fog érkezni hozzánk. Mutatója. Hát egy különös szerepe vagyok most itt, eddig ahányszor itt voltam, mindig a nővéremnek, a nagygyerekeinek a rettentően hosszú és unalmas ballogási és szalagolatai szertartásán kellett részt vennem, úgyhogy most bosszúból egy rettentő hosszú adást fogok tartani mindenkinek, hogy nem teszik nyugodtan vágyok, akinek nem fog megsértődni. Sziasztok, Szertics Péter vagyok, pszichológus és pszichológia tanár, és most itt a Batthyány Kázmér Tudományos Napokon egy olyan előadást tartottam a pszichológiáról, ami azt járja körül, hogy attól függően, hogy mi az, amiben hiszünk, hogyan tud ez az életünkkel kapcsolatos önbeteljesítő jóslattá válni. Szia! Hello! Erdős Virág vagyok. Most tartottál nekünk egy előadást. Mit gondolsz, hogy sikerült? Jól sikerült az előadás? Hát én nagyon jól éreztem magamat, főleg a záporozó kérdések miatt, amiből az derült ki, hogy tényleg olyan nagyon szeretettel olvastatok a dolgaimat, és azt vettem le belőle, hogy azok a kérdések, azok tényleg érdekeltek titeket, amiket. Kocsis Barna Zsófia vagyok a 11. C-osztályban, én a kutyás kinológiai előadáson vettem részt, és ott bemutatták, hogy a kutyákat hogy képzik ki arra, hogy drogot, robbanószert, illetve embert keressenek meg. Be lett mutatva, konkrétan 6 táskából választott ki a kutya 3-at, hogy mit talált benne, és hát megmutatták azt is, hogy miként képzik ki. Nyilván jutalomfeladatokkal, és ezt az egészet úgy fogják fel, mintha a kutyával játszanának. Szépvölgyi Márióval beszélgetünk, a gimnázium tanulójával. Márió, milyen előadáson voltál eddig? Voltam kedden a gráfelméletű előadáson, amit az egyik öreg diákunk adott elő. Ki volt ő? Eszes Dávid. És miről szólt az előadás? Az előadás a gráfelmélet alapötletét magyarázta el, és annak az alapvető kérdéseit, majd felhasználását a mindennapi életben. És hogy érezted magad az előadáson? Csodálatos volt. Laboc Noémi, 13. C-s tanuló vagyok. Én Csengeri Krisztina, 13. C-s tanuló. Kérlek, meséljetek egy kicsit arról, hogy milyen programokon vettetek részt, és hogy tetszett nektek? Tegnap megtekintettük a Rákóczi Szövetség alelnökének, Martényi Árpádnak a beszédét, ami nagyon érdekes volt. És én hétfőn a Müller Rolf előadáson voltam, ahol képeket vetítettek az 1956-os szabadságharcról. Kovács Orsolya vagyok, 6. A-osztályos tanuló, és hétfőn Lázár Ildikó előadáson vettem részt. Beszélgetünk és játszottunk sokat, utána oda mentem az írónőhöz, és megmondtam, hogy olyan, mint egy jó tündér, mert mindenkinek segített, és teljesen máshogy jöttünk ki az előadásról. Másnap a Facebookon visszaüzent nekem, hogy mennyire örült.
Rendben van. És milyen előadásokon voltál még? Voltam gyurma ékszerkészítésén, ahol egy rózsás gyűrűt készítettem, és ma megyek az ékszerek újra hasznosított hulladékokból. Ugye 6-os vagy, szóval ez a második BKTN-ed. Hogy érzed magad a BKTN-en? Nekem nagyon-nagyon tetszik, szerintem tök jó, hogy a normális hétköznapoktól eltérően csinálunk valamit. Széplaki Nóri 8. B-osztályos tanuló vagyok, és tegnap, vagy hát kedden voltam a mobilos előadáson, amit Tínye István tartott, és nekem nagyon tetszett, mert lehetett beszélni róla, és szóval beszéltek velünk, nem csak monotonul ledarálták. Szia, én Nagy Gergő vagyok, és hát hétfőn voltam a pszichológiai sorskönyvek előadáson. Szerintem nagyon fontos volt, meg nagyon érdekes. Arról volt szó, a fő téma az volt, hogy igazából mi döntünk a saját sorsunkról. Tehát, hogy ami most velünk történik, azt már 0-tól 6 éves korunkig eldöntöttük lényegében, úgy tudat alatt. Sziasztok, én Halász Kinga vagyok, és szintén ugyanezen az előadáson voltam Nagy Gergővel, és nagyon-nagyon élveztem ezt az előadást. Jó napot kívánok, Móri Mátyásnak hívnak, és hát most a keddi napon volt a Batthyány Kázmér gimnáziumban egy Fizibusz nevű előadás, amikor egy elmű émászos ember eljött hozzánk mutatni az energiatakarékossággal kapcsolatban, meg a nitrogénnel kapcsolatban ilyen kísérleteket. Üdvözöllek benneteket, Rit Éva vagyok, a Riti Fashion Kft-nek az alapítója és egyben a designere. A cégünk újrahasznosított farmerból készít divatos, hordható ruhákat. Mutatkozzatok be! Kincső, Lilla, Zsófi, Enikő. Melyik osztályba jártok? 5B. És jó érzés volt, hogy mindenki megtapsolt titeket. Igen. Nem? Miért nem? És lennétek modellek egyébként? Igen. Weiss Fanni vagyok. Idén a Vodafone főállású angyalaként iskolákat járok. Segítem a Hallatlan Alapítvány munkáját, akik nemrég csatlakoztak a Csendhangja klaszterhez. A célom, hogy megmutassam, elmondjam azt mindenkinek, hogy egy siketemberrel hogy kell kommunikálni, mert ugye a hallók 93%-a, illetve a siketek 93%-a halló családba születik. Ezt szeretném elmondani, hogy miért van szükségünk a jelnyelvre. Tehát ezért. Ákos vagyok a 12. A osztályból, és hát nagyon érdekes programokon voltam most a BKTN-en. Például kedden nagyon érdekes volt a gráf elméleti előadás. Csomó olyan új információt tudtam meg a gráfokról, amiket hát így gondoltam, hogy vannak gráfok, de hát úgy nagyon nem tudtam, hogy a mindennapokban erre használjuk a gráfokat. Ja, Hely Jánosnak hívnak, egy magyar író vagyok. Hogy érezted magad az előadás közben? Jól éreztem, és úgy éreztem, hogy volt itt egy csomó fiatal ember, meg tanárkollégák, és hogy úgy tűnt, hogy figyelnek, és akkor az azt jelenti, hogy nem volt teljesen unalmas, ami történt. Sziasztok, én Varga Ákos vagyok, és a Csepeli Edlikányos gimnáziumba járok, és a barátaim segítségével lehetek itt a Batthyány Kázmér tudományos napokon. A Batthyány Kázmér tudományos napok felülmúlhatatlan. Megkérdeztük a diákokat, hogy kinek melyik előadás tetszett a legjobban. Kulik Bencé,
Persze, hogy a Kulik Bencé. Szilágyi Ároné. A Kulik Bencé. A Horváth Laci előadása. A Weiss Fanni tetszett a legjobban. A Cellus csoporté tetszett a legjobban. A Szilágyi Áron volt a legjobb. Weiss Fanni előadása tetszett a legjobban. Szerintem a Szilágyi Áron előadása volt a legjobb. Kulik Bence. Nekem Müller-Rolf előadása tetszett a legjobban. Kulik Bence előadása tetszett a legjobban. Nekem Weiss Fanni előadása és Szemeredi professzor úr előadása tetszett a legjobban. Erdős Virág előadása tetszett a legjobban. A pszichológiás.